A redőny nem csak árnyékol, hanem védi otthonunkat a forróságtól, a zajtól és a kíváncsi tekintetektől is. Egy jól megválasztott redőny télen a hőszigetelésben, nyáron pedig a kellemes hőmérséklet megőrzésében segít. Praktikus, tartós és esztétikus megoldás lehet minden ablakra. Jól tudom, hogy a sötétítés mellett hőszigetelő funkciója is lehet a redőnynek? Igen, jól tudod, ezek a redőnyök hőszigetelt és hangszigetelt redőnyök, és az alumínium redőny 40%-kal jobban hőszigetelt és hangszigetelt, mint egy műanyag redőny. Régebben úgynevezett gurtnis redőnyök voltak, amit nekünk felhasználóknak kellett fel- és lehúzogatnunk. Most milyen redőnyök léteznek? Most is vannak gurtnis redőnyök, de emellett vannak motoros redőnyök is. Hadd emeljek ki egy prémium motort, az a Wi-Fi-s redőny, aminek van egy applikációja, amelyet bármelyik okos készülékre lehet telepíteni. Milyen színek vannak, illetve mik az alapszínek? Az alapszínek a fehér, a sötétbarna és az antracit, az összes színben elérhetőek. A gurtnis redőny telepítése más folyamatot igényel, mint mondjuk a motoros redőnyé? Lényegében nem tartalmaz más folyamatot, annyi plusz van a motoros redőny szerelési folyamatában, hogy a motorba be kell kötni a vezetéket, és be kell állítani a végállásokat, alsó és felső végállásokat, hogy a lamellák jól záródjanak. Az első körbe ugye le kell vágni ezeket a szálanyagokat, utána össze kell fűzni a lamellákat, össze kell fúrni a tokokat. Ezek a szálanyagok ugye 6 méteres szálba jönnek általában, nem igényel más folyamatot, ugyanúgy össze van rakva ugye a redőny. Ezek a motoroknak van egy beépített wifi egységük, magába a fejegységben van építve ez a wifi-jel, és akkor onnan kezdő redőnyt távirton kívül onnan szeretnék, ahol van persze internetes wifi. Mekkora lehet a redőnyök élettartama? Ha ezek a redőnyök jól fel vannak szakszerűen szerelve, akkor időzőjelesen örök élet, maximum a gurtnit kell kicserélni jó pár év múlva az elhasználódás miatt. Mi van abban az esetben, ha valaki a meglévő gurtnis redőnyét motorosra szeretné cserélni? Nincsen akadály abban az esetben, hogyha ez a redőny alumínium műanyagot nem tudunk motorizálni. Azért nem lehet a műanyag redőnyöket motorizálni, mivel benne nincsen szétcsúszásgátló. Van a redőnyök méretében tollig határ, olyan értelemben, hogy mekkorát lehet még biztonsággal felszerelni? Igen, van egy négyzetméter határ, amit szigorúan be is kell tartani, hogy ezek a redőnyök jól és biztonságosan működjenek. A motoros redőny mellett milyen újdonság lehet még a redőnyök terén? Ami újdonság van motoros redőny terén, az a napelemes redőny. Ehhez nem kell vezetéket kiépíteni, a motorba bele van építve napelemes akkumulátor, van hozzá solar panel, ami fényérzékelő is. Ezeket a redőnyöket is szakszerűen össze kell szerelni a műhelyben, és nincs más hátra, csak a helyszínen felszerelni.